lássuk. Van rá filmgenerázó időszája. A kezdetek. Mondjatok valamit. Ugye azt tudni kell, hogy a Marvel filmes univerzum az képregény történeteket dolgoz fel főleg, egy kicsit átdolgozva is, és hát a Galaxis Őrző is egy ilyen képregény sorozat. Volt pár változtatás ugye a kezdetektől is, például amit a filmen látunk csapat, az már az új csapat. Volt egy 1969-es, illetve egy 2008-as csapat. Hát a 69-es az egy kicsit másfajta. Ott is jelen van például Starról, csak más néven. Illetve még azt tudni kell, hogy a 69-es csapatnak úgymond a vezető alakja az például Yondu volt. Pedig eredetileg a képregényekből többet lehet tudni a csapatról. A Galaxis Őrzőinek a személyei. Nézzük. Honnan nézzük? Csúnyán mutatok. Nem túl egy önös kép. No. Hát... Na, mondja valamit. Szóval Peter Jason Quill. Annyit tudunk róla, hogy az anyukája földi eredetű volt, ugye Meredith Quill. Hát az apukája, ő egy csillagközi valami. Ezt majd a második részben megtudhatjuk egészen pontosan, hogy ki. No spoiler. No spoiler, abszolút. Oké. Okay. Hát igen, és ő gyakorlatilag a Galaxis Őrzőinek a vezetője, bár ezt nem szánt szándékkal vette fel úgymond ezt a tisztséget, hanem hát úgy kb. A bosszúállókhoz tudnám hasonlítani, hogy igazából ott is kb. Úgy kapitány, illetve a vasember, akik így a vezető alakok, de ők sem maguktól lettek azok, akik. Igen, és ne felejtjük el szegénynek, hogyan kezdődött a pályafutása. Édesanyja meghalt, és ugyanezen a napon rabolták el. Eredetileg az apjához akarták elvinni, de meggondolták magukat. Igen, és hát ugye mind láthatjuk, hogy a képregény szerint az apja egy másik bolygóról jött, és hát ugye lejött a földre, ott találkozott Peter anyukájával, de végül is olyan szoros apa-fiú kapcsolat nem alakult ki közöttük, és hát végül is Peter, vagyis az apja azt akarta, hogy csatlakozzon hozzá, de Peter ezt megtagadta. Gamora, tiéd a szó. Sziasztok! Lehet hallani? Lehet. Akkor bemutatnám magam, Gamora vagyok, és... tulajdonképpen azt kell tudni az én karakteremről, hogy egy ilyen szuper katona, bérgyilkos, minden. Thanos az apám idézőjelbe, de ugye az első film alapján hát ellene fordulok, mert ugye látom, hogy ez nem teljesen okésak a szándékai, hogy úgy mondjam, és többit majd később elmondom. De az a lényeg, hogy személyiségileg is és fizikailag is egy nagyon-nagyon erős tartása van ennek a karakternek. Én nagyon-nagyon szeretem. És úgy még én annyit fűznék hozzá, így, ahogy így mutatjuk be a karaktereket, hogy amúgy azt érdekes megfigyelni, hogy például az első filmből így nem sokat tudunk meg a karakterek múltjáról. Tehát például Gamorának és ugye a nővérének, Nebulának a kapcsolatáról szinte semmit nem tudunk meg így a múltjukról, hogy Thanos lányaiként milyen volt az életük, kiképzés, ez, az. És például Star-Lordnál, Peternél, nála is ott van egy nagy fekete lyuk, látjuk a film elején, hogy elrabolják, utána pedig semmi, a felnőtt Petert látjuk, és fogalmunk nincs róla, hogy ő miket ment keresztül azokba az évekbe. Tehát ez így a filmnek ebből a szempontból vannak hiányosságai, azért reméljük, hogy a második részben majd azért pótolják. Szerintem... Hát igen, mert ha már Gamorára visszatérünk, az űr legelősebb női harcosa, és sebészetileg gémódosított két lábon járó fegyver. Igen.
továbbiakban tudhatunk róla a képregényekből még információkat arról, hogy mik történtek vele, és igen, hogy elárulta a tanúszékat, és azt is, hogy miért. Igen, ez egyezik a filmmel, ugye? Igen, de itt a magus elpusztítására volt ugye kiképezve. És akkor utána pedig, hogy ellene fordultak, így megpróbálták megölni, meg is sikerült ölni, és mint tudjuk, feltámasztották a lélekkő segítségével. Igen, igen, igen. Jó? Mehetünk. Drax. Akkor még Draxet mondom én még Draxet, aztán majd jöhetsz te. Drax, ugye a pusztító, bosszúra szomjazik, a filmben Ronan, a képregényekben Thanos lemészárolta az egész családját, feleségét, lányát. Okay. És gyakorlatilag ugye ő azóta le akarja vadászni a családjának a gyilkosait. És hát azt látjuk ugye, hogy testi erővel azért rendelkezik, azért agyilag szegényke nincs a toppon. Tehát ez így a képregényekben ugye meg van indokolva, hogy hogy is van? Úgy van, hogy olyan, mintha egy felnőtt gyerek lenne. Igen, tulajdonképpen. És hogy nem maradna a számára más, csak a bosszú. Két lábon járó szinoníma szótár. Jaj, a kis aranyos. Hajrá! Hát ő itt Mordály, vagyis angol nevén Rakit. Nem Mordály. Igen? Hát ő pedig itt. Szerintem ismerjük a nevét, nem? Valaki ismeri esetleg? Ha? Kiabáljátok be! Nem találtam volna ki egyébként. Ő Mordály társa. Hát ő gyakorlatilag Mordálynak a kidobója. Igen, hát Mordály egy igen, illegális kísérletek eredménye, hát fegyvermániás, pszichopata, egy kicsit kisebbségi komplexusok, de szerintem a csivaváknál is megfigyelhető lesz, hogy nagy kutya akar lenni aztán. Igen, ők meg Groot, ugye fejvadász társak és barátok. Együtt vadásznak. Itt éppen aprítanak. Érdekességek a filmből. Ez tényleg érdekes lesz. Igen, hát mint tudjuk, kb. Minden Marvel filmes univerzumos filmben benne van a Föld, mint kiinduló hát, pont. Nem is kiinduló pont, de egy helyszín biztosan. Már azt hiszem, hogy ez a Thor Ragnaröknél fog változni. Hát és itt is, a Galaxis Őrzőinél is a Földön kezdünk, Peter, hát gyerekkorában. Hát a filmek szerint a Földön csapnak össze a szálak mindenhogy. Hát, és ahogy a szöveg is mutatja, egy kicsit behozták, hát mondom, a mitológiát, mert mondjuk a görög mitológiát tudom előszenni, hogy az isteneknek, amikor ember alakot ölt, akkor mi az első dolga? Hát keresni egy földi nőt, akitől majd esetleg gyereke lehet. Gén manipuláció mi? Igen, több helyszínt ismerhetünk meg az új filmekből. Ezekről láthatunk most itt képeket. Xander. Heki, vagy hogy hátjuk. Ez a börtön, az ő börtön. Folytasd. Mondjad. Ez pedig a sötét... Sötét lótusz. Lótusz. Tehát a végtelen kövek. Ugye azt meg lehet figyelni, hogy minden, vagyis nem minden Marvel filmnek, de elég sok Marvel filmnek ugye a középpontjában egy végtelen kő áll. Azt ugye tudni kell, hogy ezekből 6 darab van összesen, és aki összegyűjti mind a 6 darabot, ugye Thanos, ő is ezt igyekszik összegyűjteni mind a 6-ot. Tehát akinek mind a 6 megvan, ő lesz gyakorlatilag a, hogy mondjam, az univerzum végtelen teljhatalmú ura. A Galaxis Őrzőiben az erőkő tűnik fel, amit hát egyből látjuk is, hogy milyen szép kis pusztítást tud végezni. Azt hiszem eddig ugye 5 kőt láthattunk a filmben, tehát ez az erőkő. Az Amerika kapitányban a Tesseract. A térkő. Igen, a Tesseract, ami ugye Amerika kapitányban és a bosszúállókban van. A lélekkő.
utána ugye Loki megkapja a jogart. Abban van a lélekkő. Igen, ami ugye később vízióba vándorol, vagy átültetik. A Thor sötét világban az éter van, és mit hagytam ki? Ja, igen, Dr. Strange-be az Agamotto szeme, ami pedig az idő. Idő. És még egyre várunk, vannak teóriák, hogy hol lehet. A legnépszerűbb teória az, hogy az Heimdall szeme a hatodik kő. Vagy esetleg Hela. Igen. Azt még meglátjuk. Na nézzük. Igen, a hat szingularitás történetét megtudhatjuk a galaxis őrzőiből, a gyűjtő szemészögéből elmesélve. És onnan tudhatjuk meg a jelentős szálakat, hogy hol érnek össze. Igen, itt látható Thanos a végtelen kesztyűvel. Erről igazából annyit kell tudni, erről az úgynevezett végtelen kesztyűről, hogy a köveknek a tárolására szolgál. Meg, hogy végtelen hatalmat ad így annak, aki viseli. Hát, hogyha összegyűjti, igen, a köveket. És amit tudunk, ugye, hogy a képregények szerint a Halál úrnőjét akarta ezzel lenyűgözni szerelemből. Hát fel akarták dobni a galaxis őrzői filmeket egy kis 80-as évekbeli zenékkel. Nagyon szeretjük őket, igen. Igen, eléggé jó hangulatot biztosítottak. Ó, igen, a gyűjtő. Hát igazából egy összekötő kapocs a Thor és a galaxis őrzői között, de ő igazából nem áll senki oldalán, vagyis éppen vagy önmaga oldalán áll. Ő gyűjti a kis... hát a kis tárgyait, és ott el van a Nowhere-ben. És azt gondolták, hogy a legbiztonságosabb hely is, hogy megőrzi a dolgokat. A bosszúállók mellett ők a második csapat, melyek hősökké válnak. Ó, igen, és hát ugye nyakunkon van a második film, és hát valószínűleg látjuk, ahogy a csapat még jobban össze fog forni. Külön érdekesség, bár az később jön egy picit, de azt is el fogjuk mondani. Jó. Ó, igen, az Awesome Mix. Fel kellett frissíteni egy kicsit a zeneállományt. És a kicsi Groot. Ja, a kicsi Groot. Nagyon cuki. Ja. Ó, na ez az én kedvenc kis blokkom, úgyhogy... Akkor kezdjük. Tehát, ahogy a képen is láthatjátok, a Peter anyját alakító színésznő, most mi a neve? Laura Herdock, nem tudom, hogy kell kimondani pontosan, elnézést. Hát őt egy másik Marvel filmben is láthatjuk, az Amerika Kapitány filmben egy gyakorlatilag egy ilyen kis mellékszerepe van, közös fotót vagy autogramot kér éppen Amerika Kapitánytól. Na most vagy kifogytak a színészekből, vagy valami összekötőkapos lesz itt is, nem lehet tudni. Nem lesz szerintem. Na? Hát igen, Betty Bill-re is van egy kis, hát amolyan utalás. Ugye látjuk, ahogy Peter Quill megforgat egy ilyen kis csontvázat, ami egy földön kívüli fajhoz köthető. Hogy fogalmazza meg, tehát Moreg az egy bolygó, a filmben ugye már kihalt, egy háború következtében, és nem tudom, mit mondjak még erről, amit érdemes még tudni. Ott van a kis gömb. Ó, hát ez még mindig nem állt fel a szívből, de lassan közeledik a végtelen háború akkor. Fölállt, bocsánat, egyszer már fölállt, de... Utána gyorsan vissza is ült, mert látom, hogy nem jött el az ideje. Túl korai volt. Igen, egy elég sejtelmes figurának akarták beállítani, így időként megmutogatják, hogy ő lesz a fő. De amúgy tipikusan ez az apa figura, szóval így el tudom képzelni, hogy a kicsi Nebula meg a kicsi Gamora ott játszanak, az apu ott ül addig, egy dobos sörrel a kezében, és tévé helyett nézi az ültet. Most is azt teszi. Nova 6-es, mely az űrrendőrsége, innen sejthetjük majd, hogy Nova jövőbeli feltűnését.
Ó, igen, ez... A tudástározás igen. helye, ugye? Egy elesett túlvilágon lény, igazából egy felsőbbrendű ősi lénynek mondták el. Megmaradt a feje, és akkor ott nyerték ki a tudást a... hogy mondjam szépen, az agyvelőből, vagy miből, és akkor ott élt a gyűjtő is. Igen, további utalások vannak, de mondjuk ez a kézlevágós dolog, ez nem csak Nebulára igaz, hanem például Thornak is levágta Loki pont a kis kezét, ami szintén egy Star Wars utalás. Utána visszanőtt. Igen. És hát ugye még a gyűjtőnél láttunk egy Chitulit is, illetve egy sötét elfet. És hát, a Howard a kacsát, az egyik kedvencem volt gyerekkoromban. Hát valamint az én kedvencem ugye a 80-as évekbeli zene, ami gyakorlatilag végig megjelentő az egész filmen, és a második filmben is lesznek hát kellemes dallamok. Jó. Igen, hát... Az én egyik kedvenc teóriám, ami még a második, hát igazából amikor kijött az első film, akkor voltak ilyen teóriák, hogy Star-Lord apja maga Thanos lehet. Igazából ez a teória ott bokik meg, hogy az anyukája szerint Peter apja maga egy angyal volt. Már ez mondjuk betudható annak is, hogy a férfiak azért tudnak angyalok lenni egy kis akció ércserébe. Igen, de olyan teória is terjeng, ugye én azt is hallottam, hogy a Peter Quill apja egy élő bolygó esetleg, meg valahol hallottam azt is, hogy ő egy ilyen csillagközi vagy valami kozmikus bíró, aki a bűnösöket bírálja. Igazából én ezt is hallottam róla már. Igen, itt már utaltak arra, hogy most lesz ugye a Galaxis őrzői folytatása, már nagyon várjuk. Igen, és pár dolgot az előzetesek alapján tudunk is mondani. Nem biztosra természetesen, de itt látjuk ugye Yondut, illetve Mordát nagyon szépen komótosan sétálni, miközben így emberek hullanak az égből. Annyit tennék még hozzá, hogy szerintem mindenki iskolában jelen volt az, hogy majd, hogyha emberek potyognak az égből, úgyhogy ez itt most eljött. Az egyik kedvencem, amikor ellenségek válnak társakká, ugye? Az igen. Nagyon epikus tud lenni. Jaj, hát ez meg a kis aranyos, hát a kis gomb szemeivel. Kis Grootnak ugye nekek hihetjük majd, hogy további életének a felcseperedését, mert hogy egyszer már elpusztult, de azért visszatért, mint kis Groot. És ebbe betekintést nyerhetünk akkor, hogyan felnő, felcseperedik. Hú, hát ez én nem tudok hozzászólni. Én ezt a lészt nagyon várom. Ez mi? Ez is egy érdekes észrevétel lehet. Nem tudok mondani semmit biztosra, de lehetségesnek tartom egyébként, én is. Micsodát? Hát a misztikus lények, hogy Dr. Strange. Ja, mondjuk az is érdekes, hogy Dr. Strange amióta megjelent szegényt mindenhova be akarják passzírozni. Igen, ahogy a Draxot láttam, szerintem ennek a gyomrába passzírozták, hogy onnan akar kitörni a bemutató szerint. Már itt tartunk. Oh. Jaj, igen. Nebula? Tehát amit mondtam az elején is, hogy én amúgy abban reménykedek, hogy így Nebuláról, meg ugye Gamorának a kapcsolatáról, hogy így sokkal többet megtudunk a más alapján. Remélem. Hát igen, mert ugye Thanos összegyűjtött ilyen több elveszett gyereket, és felnevelt őket, úgyhogy most szárnyaira veszi, és akkor így talán csatlósokat gyűjtett magának, hogy a legtöbb ilyen helyesetben. De ő is gémmódosított, meg manipulált. Igen. Uh-huh. Persze. Jó. Igen, akkor a trailerben azt is láthatjuk, hogy hát ez nem tudjuk konkrétan, valószínű amúgy, én nem tudom, én azt tartom valószínűnek, hogy ezt Rocket barkácsolta, ezt a kis valami bomba, hatalmas erejű bomba, amit ugye nem szabad megnyomni a gombot. A kérdés, hogy Grootnek, a kicsi Grootnek fogja elnyomni a gombot. Plusz a további kérdések, kinek szánták, hogy lesz ez most, igen. És hogy mi fog történni. De ugye ott a felvetésekben is ott van, hogy talán Ego számára szánták, de ez egy teória egyelőre. És akkor újabb földön kívüli fajok lesznek. De
Hát igen, itt láthatjuk például Ayesha-t, aki valószínűleg a második film, hát ha nem is a legnagyobb, de tuti, hogy az egyik nagy főgonosz lesz. De aztán ő is jó lesz, ha jól tudom. Hát a képregények szerint igen, igen. Az Ördökhöz csatlakozik majd a Thanosszal való buliba. Folytassák ezt a jó szokásukat. Igen, ez a helyzetet, ezt én is egy kicsit kétesélyesnek tartom. A személyes véleményem az, hogy Peter és Gamora talán annyira, hát egy picit eltér a személyiségük, és talán annyira nem is illenek össze, de hát vagy megpróbálják megoldani, vagy tényleg, hát barátilag, de elválnak. Ismervén a filmes univerzumokat egy kicsit úgy is összejönnek, vagy olyan lesz, mint a Tony Starknak és a Pepper Potts-nak a kapcsolata, ők is összejöttek, aztán szétmentek, tehát valami ilyesmit képzelek én is itt el. Ó, ott a fater. Igen, új tagokkal bővül a csapat. Igen, hát ő valószínűleg Ego, az élő bolygó lesz Peter apja. De hát a trailerben már ezt belénk is súlykolták, a kérdés csak az, hogy ez mennyire lehet igaz, mert én utólag ezt egy kicsit, szóval nekem ez egy kicsit zavaros, vagy hát nem tudom, hogy már a második trailerben elővik a poént, ez nekem gyanús. Igen, mert itt sem lehet tudni, mert ugye a képregényektől általában mindig eltérnek a filmes univerzumok, mint ahogy Loki-nak a lánya, a Héla, és itt meg nem az lesz. Egyéb teóriák a folytatásra? Hát igen, a második rész az ugyanúgy 2014-ben fog játszani, mint az első, csak ugye két hónappal később, ami mondjuk logikus is, hiszen Groot még kicsi, és hát a harmadik rész az fog játszódni, nem, bocsánat, egy kicsit puskálok, igen. Igen, szóval a Végtelen háború és e között a film között fog eltelni 3 év. A Végtelen háborúban hát valószínűleg össze fog szokni annyira a csapat, hogy fel tudják venni a versenyt az őrült titánnal, vagy éppen talán a második rész az, ami hát egy kicsit széthúzás lesz, ugyanúgy, mint a bosszúállóknál, de ugye aztán össze kell fogni. Köszönjük a figyelmet! Esetleg kérdés, vagy ja? Kérdés? Óhaj, sohaj! Nyugodtan lehet, nem harapunk. Akkor köszönjük a figyelmet. A diát és a műsort összeállította Csiki Nándor, a Bosszúállók Magyarországi Központjának vezetője. Sziasztok! Hello!